Aki látássérültté válik, nagyon sok mindenkivel találkozik, aki információs forrás lehet. Mondjuk, aki egy kis faluban vagy egy kis településen lakik, ott biztos, hogy ismeri őt a polgármester, biztos, hogy ismeri őt a háziorvos, biztos, hogy ismeri a helyi lelkész. Nagy valószínűséggel találkozott már szemorvossal, és nagy valószínűséggel találkozott az NRSH-ban annak a bizottságnak a képviselőivel, akik megítélik, hogy kaphat rokkant járadékot, vagy nem. Nekik egészen bizonyosan kellene tudniuk erről a szolgáltatásról és ennek a szolgáltatásnak a jelentőségéről. Bár egy hosszú utat tettünk meg, nem kétszer ilyen hosszút a kezdetek óta, de nem akarok elégedetlen lenni. Szeretném belekiabálni a világba, hogy nagyon fontos, hogy mindenki tudja azt, hogy elemi rehabilitáció van, és ez a szolgáltatás tud segíteni. Ennél még fontosabb az, hogy higgyünk ebben, higgyen a hétköznap embere, higgyen a háziorvos, higgyen a szemész, higgyenek azok az emberek, akik nézik a tévét, olvassák az újságot, és adjanak esélyt az elemi rehabilitációnak, és ennek a szolgáltatásnak azok is, akik nem hisznek benne. Mert esélyt adni nem kerül semmibe, de aki esélyt kap, az lehet, hogy életet kap. Lehet, hogy új életet kap. És ez lehet, hogy a társadalom szempontjából az a néhány ezer ember nem sok, de az egyén szempontjából minden.